Sziasztok! Nézzünk egy hármas kapcsolati kivetést, megnézzük, hogy mit lehet tudni azokról, akiknél a párkapcsolatba egy harmadik személy is bejött, és így vannak hárman, tehát van egy pár, az én kirakásom szerint van egy pár, akik együtt élnek, és van egy másik pár, akik nem élnek együtt, viszont a középső személy mind a két kapcsolatban ugyanaz. Tehát így vannak hárman, hogy az együtt élő párban a társ, van a középső személy, és a harmadik fél, aki ebbe a együtt élős kapcsolatba kívülről bejött, akik nem élnek együtt, de valamilyen szinten energetikailag kapcsolódnak, és azoknak mondom el, akik még nem hallottak róla, hogy ezt a videót személyesen is, már úgy értem, hogy egyénibe is lehet kérni, hogy egyénire, hogy rád hangolódom energetikailag, ez a lényeg, és úgy egyébként ugyanezt csinálom meg, csak akkor a ti energiátokat nézem meg, és akkor lássuk is először azt, hogy akik együtt élnek, mi van az ő kapcsolatukban, mit lehet róluk tudni, hogyan élik meg az ő kapcsolatukat. Kettőt kérnék mindkét fél részéről, először a társ részéről kérnék kettőt, az együtt élő társ hogyan éli meg az ő kapcsolatukat, erről mit tudhatunk. És a középső személy hogyan éli meg az együtt élő kapcsolatát. Úgy látom, a társ úgy csinál, minthogyha semmi nem történne, vagy nem tud semmiről, vagy pedig úgy tesz, hogy ahogyan a múltban megszokták, azokat a szokásokat viszi tovább, azokat a kisebb, nagyobb összejöveteleket, bulikat rendezi a család az ismerősök számára, vagy mennek ők maguk, ahogyan régen is tették, tehát olyan, minthogyha ez a társ ez egyáltalán nem észlelné, vagy nem venne tudomást arról, hogy itt a kapcsolat valahogy nem egészen kerek. Miközben a középső személynél meg azt látom, hogy hát ő eléggé távol tartja magát ettől a kapcsolattól, ugyanakkor megpróbál hűséges lenni bizonyos tekintetben, tehát igen, hát milyen tekintetben lehet hűséges, ha valakinek van egy harmadik személy, de mégis ő valahogy oda, itt talán nem is a hűség, hanem a kötelességet mondanám, hogy ő inkább annak ellenére, hogy kívülállónak érzi magát a kapcsolatban, a kötelesség mégis ott tartja. És akkor kérnénk szépen az ajándékra, hogy arról mit tudhatunk meg még, hogy a társ hogyan éli meg ezt a kettőjük kapcsolatát. És az örvendezésre is kérek. Azért nem ez egy nagyon jól játsza a szerepét, mondjuk így, ez a fél, ez a társ. Ez nagyon jól játsza, mert azt mutatja, hogy minden rendben van. Ugyanakkor rengeteget gondolkodik azon, hogy a kommunikáció közöttük valami megváltozott, de nem biztos, hogy ilyen nagyon észrevehető módon, hanem sokkal inkább, amit itt látunk, hogy ő a középső személy egy ilyen távolságtartó lett. Lehet, hogy már nem oszt meg vele olyan részleteket az életéből, nem mond el munkával kapcsolatos dolgokat, vagy hogy kivel mit beszélt, vagy hogy találkozott-e valakivel, tehát feltűnt valami itt a társnak. Annál is inkább, mert mint mondtam, hogy ez elég felszínes, amit mutat,
mert ott van, hogy szeretné, és vágyik is arra, hogy ezek a nehézségek, amiket ő megélt, vagy amit érzékel valahol, hogy azok a félelmei alaptalanok legyenek, mert bizony nagyon-nagyon erős félelmek vannak benne, és ezeket a félelmeket így próbálja kompenzálni, hogy ilyen látszat pozitivitással, hogy akkor itt minden rendben van, azt mutatom, ő maga is valamilyen szinten elhiszi ezt, hogy itt minden rendben van, ez csak az ő túlságosan nagy képzelőereje az, ami ide beleképzeli a dolgokat. Akár az is lehet, hogy a középső személy ezt mondta neki, hogy képzelőzte, nincs itt semmi látnivaló. Szóval lehet, hogy nem csak magától gondolja azt, hogy ő túl gondolja itt az egészet, de minden esetre szóval nem ennyire szép, mint ahogy elsőre kijött. És aztán látjuk, mint ahogy mondtam, a középső személy, ő viszont egyfajta kötelességként éli meg az egész kapcsolatot, ahol fél lába kint lóg, tehát nincs bent, és akkor a katonatisztre kérnék szépen. És a hűségre is kérek. A környezet, a rokonság, az eredet, a família, ahonnan ő származik, az nagyon is meghatározza azt, hogy ő miért érzi ezt a kötelességet. Ahol gyermekek is vannak, ott mindenképpen a gyermekek iránti felelősség is benne van ebben az egészben, hogy ő kötelességből ott van. Ahol nincsenek gyermekek, ott pedig az a fajta kötelességtudat van, hogy bármi történik, tehát amit annak idején esetleg megfogadtak egymásnak, vagy ilyen félig viccesen elhangzott ígéretként mondott, az azért őt köti. Ugyanakkor pedig, amikor magába mélyed, akkor nagyon is jár az esze azon, hogy mi lenne, hogyha ez a kapcsolat megszakadna, mi lenne, hogyha kilépne ebből a kapcsolatból, de abban a pillanatban ugrik is be az elméjébe az, hogy a vállással, most lehet, hogy nem bírósági peres vállás, tehát ha nem házasok ők, akkor is mindenféleképpen nagyon megterhelő tud lenni mind a kettejüknek, a társának is, meg neki is, tehát hogy az azzal járó herce-hurca, mindenféle problémák, az őt visszatartja, és azt ő nem szívesen állna bele most legalábbis, úgy néz ki a lapok alapján. Jó, akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolatban ők hogyan élik itt meg. Tehát a másik kapcsolat, ahol nem élnek együtt, ott arról a kapcsolatról mit lehet tudni, ott is kettőt kérek, és először a középső személy hogyan viszonyul ahhoz a kapcsolathoz, ő részéről hogyan viszonyul ahhoz a kapcsolathoz. És a harmadik fél hogyan viszonyul a középső személyhez. Nos, hát ha nem igaz az, hogy tükröt tartunk egymásnak, akkor nézzétek meg, amit a középső személy a másik kapcsolatba kijött, itt kijött a harmadik félnél ugyanazon a helyen, úgyhogy azért lehet ebben valami. De itt az látszik, hogy a középső személy
ben valami hatalmas változást indított el ennek a kapcsolatnak a létrejötte, illetve a harmadik félnek a személye, vagy annak az energiái nagy változásokat generáltak az életében, és akkor a halálra kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg, milyen változások ezek. És a látogatásra is. Lehetséges, hogy előtte élte az ő kis nyugalmas, kis szokásos mindennapjait, ugye el volt benne, ilyen langyos vízszerűen, semmi extra, van, amikor jó volt, van, amikor kevésbé, de azért úgy beletörődött, hogy akkor van. És akkor jött ez a harmadik fél, aki aztán felfordította fenekestől az egészet, olyan lelki dolgokat változtatott meg benne, vagy indított el lelki folyamatokat, olyan gondolatokat, amelyikről ő korábban eszébe sem jutott, teljesen új irányt mutatott a nézeteivel, azzal, ahogyan őt kezelte, ahogy hozzáfordult, tehát itt ezt egyértelműen az látszik, hogy itt új kaput nyitott meg, leginkább saját magával kapcsolatosan. És a második, tehát a harmadik félnél az látszik, hogy ő viszont azon gondolkodik, hogy lehetséges, hogy eltávolodtak ők most egymástól valamilyen módon, vagy érzelmileg, vagy fizikailag nem nagyon találkoznak. Egyrészt mi lehet ennek az eltávolodásnak az oka, és mi másra gondol, úgyhogy a katonatisztre kérnék szépen. És a gondolatra is kérek. Jó néhány esetben lehet arról szó, mint ahogy itt a középső személynél, hogy a harmadik fél a középső szemét olyannak látja, mint a másik kapcsolat nem. Olyan tulajdonságaikat mutatják meg egymásnak, és akkor itt ugye milyen jó, hogy mondtam itt a tükröt. Tehát most jön hozzá, hogy olyan tulajdonságokat mutatnak egymásnak, ami ott van bennük, de eddig valahogy háttérbe szorult, az eddigi kapcsolataik, az eddigi élethelyzetükben ők maguk voltak azok, akik nem tartották érdemesnek azt, hogy ezt előhozzák, vagy sok esetben már gyerekkorban elnyomták magukban, és nem tudtak róla, hogy ott van bennük. Illetve például itt a harmadik félnél azt látom, hogy a középső személy olyan dolgokat látott benne értékesnek, amit eddig még senki sem. Tehát ilyen is van nagyon gyakran, és a harmadik fél ezért is szokott belépni mondjuk egy párkapcsolatba, mert ott föl kell rázni annak a félnek az önbecsülését, és aki belép, annak is vannak önbecsülési problémái, önértékelés problémái, tehát mind a kettőnek, és így, hogy egy teljesen más személy látja meg az ő jellemzőit, vagy képességeit, azok alapján kezdheti magát felértékelni. Na de most legtöbbször az a probléma történik,
hogy jön ez a harmadik személy, vagy hát ahogyan ők egymást látják, és azt hiszik, hogy csak ő tudja őket így látni, és nem gondolnak bele, hogy valójában az a másik személy nem csak neki vagyok én szép, hanem hogy alapvetően szép vagyok, és a másik személy csak látja rajtam. A többiek meg valamiért rám húztak egy skatuját, vagy rám húztak egy zsákot, és úgy nem látják meg bennem a szépséget, mert ők olyannak akarnak látni, amilyennek az ő szőrőjük mutatja. Ugyanis az ő zsákjuk, az ő skatujájuk, azok az ő korlátaikat jelenti, és nem az enyémeket. Csak ők azt vetítik ki rám. És amikor ez velük megismerkedünk, akkor éppen akkor arra van szükségünk, hogy azt lássák bennünk, és most pedig erre, hogy amikor így eljön, tehát hogy a harmadik feles találkozás, akkor pedig, hogy ezt az oldalunkat mutassák meg. Tehát, hogy itt, amikor valaki ilyen kapcsolatba keveredik, ott mindig az a lényeg, hogy gyakorlatilag mind a két félnek van önértékelési problémája, még csak azt sem mondhatom, hogy a középső személynek nincs, mert hogy pontosan, hogy van, mert akkor, ha nem volna, akkor tudná, hogy ezt itt hogyan oldja meg a másik kapcsolatába, de van neki, és ő is kívülről, ő is mástól várja a megoldást, és ebben az esetben jól mutatják a lapok, hogy mind a ketten megmutatták egymásnak, hogy mitől szép az a másik, csak ilyenkor nem szabad beleragadni abba, hogy hát, hogy ő neki tetszem, meg ő neki vagyok szép, hát akkor én szép vagyok másnak is. Ha van egy ember a világon, akinek tetszem, akkor biztos van még egy, hát nem 8 milliárd emberből csak egynek lehet ilyen, nem? Ezen érdemes talán elgondolkodni. Szóval mindenképpen ezzel meg lehet győzni az egót, hogy aki lebeszélne bennünket erről, hogy de hogy senki más nem érdekelsz. Szóval, ha ilyeneket mondana, akkor ez lehet rá válasz, hogy hát azért mégiscsak nem csak 8 milliárd emberből egy van. Lehet, hogy még eddig nem találkoztam vele. Na de, megnézzük, hogy ők egyébként mit gondolnak egymásról, miközben csevegtem, és mondtam, megkevertem a lapokat. No, lássuk, azok, akik együtt élnek, ők mit gondolnak egymásról, először a társ részéről kérek 2, hogy mit gondolnak ők egymásról, és a középső személy hogy gondol a társára, akivel együtt él. Hát a társ, úgy látom, hogy vagy van gyerekük, ugye az a nézőknek egy csoportja, tehát olvastam egy kommentet, hogyha már több variáció van, azért van több variáció, mert a nézők nem egy homogén tömeg, hanem nagyon-nagyon sok különböző dolog történik mindenkivel, és amit én itt a lapokból látok, ezt elmondom, hogy ha ilyen van nála, akkor azt így értse, a másik csoport úgy értse, tehát, hogy ezért van A, B és C verzió időnként, mert hogy érzékelek itt más típusú nézőket is, nem csak azt az egyet, amit elsőre mondjuk elmondok. Szóval itt is az a 2 féle variáció van, hogy akinél a kapcsolatban van gyerek, akkor ott az a lényeg, hogy a társ úgy érzi, hogy nem kellően fordít figyelmet a gyerekekre, illetve nem veszi eléggé, nem tekinti eléggé fontosnak a gyermek meglétét, még ha felnőtt is az a gyerek, akkor is egy gyermek. És a másik esetben pedig a kapcsolat megújulásával összefüggésben lehet, hogy szóba került már közöttük, hogy meg kellene újítani a kapcsolatot,
bár eddig még nem láttam, ugye az előbb még nem jött ki az, hogy a társ tudna valamit a harmadik félről, de ha tud, akkor lehet, hogy így próbál elé menni, hogy akkor ő hozza fel, hogy újítsák meg a kapcsolatot, vagy pedig azt gondolhatja, hogyha ők most nekiállnak megújítani a kapcsolatot, akkor az elég, hát őszintétlen lenne, mondjuk így. Na és akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt a gyermek, mit tudhatunk meg erről bővebben, mi az, amit ebből megtudhatunk, és a hamisságra is kérek. Nem akart kijönni, csak ezek nagyon nehezen, nagyon ragacsosak, vagyis hát ettől a sok tisztítástól, meg a fogástól már olyan nem könnyen járnak, és akkor összetapad. Na, minden esetre az látszik, hogy a múltban tehát hogy ő a múltra való tekintettel próbálja a kapcsolatukat föntartani. Tudja, hogy a férfi, vagy hát a középső személynek vannak elgondolkodó pillanatai, mint az előbb is látszott, az előbbi kérdésnél is, hogy ott is ő már valamit érzékelt ebből, hogy néha magába fordul a középső személy, és ezt a társ próbál nem tudomásra venni róla, megint ez jött ki, és hogy az akadályok tulajdonképpen a társ szerint legyőzhetők, nem egy ilyen legyőzhetetlenek, vagy olyan akadályok vannak, ami függőség, tehát alkohol vagy drog, és reméli, hogy sikerül ezen túljutniuk, hogy ennek sikerül véget vetni. És a középső személy pedig azt látja, hogy a vele együtt élő párja az hát nem boldog ebben a kapcsolatban, és akkor az özvegyasszonyra kérnék szépen, vajon miért nem boldog, illetve mi egyebet tudhatunk meg. És az szomorúságra megint az jött ki, hogy a gyökerek, a család, a tágabb család, azoknak az elvárásai szerint a kettejük kapcsolata az nagyon problémás, mély lelki problémák vannak benne, és a szomorúságra ugye kijött, ami kijött, ott pedig az, hogy több kötelességet, vagy kötelezettséget várna el talán tőle a társa, és ahelyett, hogy így eltávolodna a kapcsolatuktól, de az látszik, hogy ő eltávolodik. Hiába már mind a középső szemét érzékelem, hogy ő eltávolodik, és az előbb is az jött ki, hogy ő ilyen hátralépett ebből a kapcsolatból, kicsit más szemszögből, messzebbről nézi, és itt megint az van, hogy úgy érzékeli a középső személy, hogy a társa ezt nem nézi jó szemmel, nem örül neki, mondjuk így. Jó. Akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolatban mit gondolnak egymásról a felek. Mi az, amit ők egymásról gondolnak. Mit gondolnak egymásról a felek? Kettőt kérnék szépen. Először a középső személy, hogy gondol a harmadik félre, és a harmadik fél a középső személyre.
Hát a középső személy úgy látom, hogy nagyon szeret vele beszélgetni, vagy nagyon szeretné vele a kommunikációt, lehet, hogy ugye nincsenek együtt, mint az előbb volt egy utalás, és szeretné, hogyha ez folytatódna, mert mert most, amit az előbb mondtam, tehát ha ők tükrözik egymást, és a másik fél képes neki olyat mondani, amitől ő az önértékelése, az önbecsülése az emelkedik, akkor persze, hogy hallani akarja. Tehát ez egy teljesen normális dolog. Tehát, hogyha most így azt mondjátok, hogy ti nem szoktatok olyan nagyon beszélgetni, oké, elfogadom, de ilyet, ha igen, tehát ha mondtál neki, hogy ő milyen kedves tud lenni, meg ilyesmit, akkor ez ő neki persze, hogy hiányozhat, hogyha a másik oldalról meg nem kapta meg már jó ideje. Úgyhogy most megkérdezzük, hogy mit jelent itt az üzenet, tehát itt nem kell túl nagyot gondolni itt az üzenet, vagy a kommunikáció mögé. Üzenetre kérünk, és a levélre is. Hát a vágyakozás a másik iránt, az megvan benne. A harmadik fél iránt, bár a vágyai megvalósulásában erősen korlátozva érzi magát, és emiatt lehet, hogy azt is úgy gondolja, hogy a harmadik fél lehet, hogy mondjuk időnként ezt szóvá is teszi, ezeket, hogy kevesebbet kap, mint amit szeretne, vagy amit elvárna, és így látja a társát. Minden esetre szép, mondjuk itt, ahogyan itt sokkal tisztább, őszintébb érzések vannak, őszintébb gondolatokat érzek, mint a másik a kapcsolatban, ahol a kibúvókra játszik ott a muszáj energiáját érzem benne, hogy mert úgy, amit mondtam, az a kötelesség tudat energiáját, itt pedig a belülről, belsőből jövő kellemes érzéssel gondol itt a másik félre. Miközben a harmadik fél pedig bizonytalan. Bizonytalan amiatt, mert kiszámíthatatlan ez az egész. Nem tudja, hogy mikor és mi történik, nem tudja, hogy mikor jön, mikor megy, de nem tud semmit erről az egészről, azt se tudja, hogy ő maga mit akar időnként, és akkor a váratlan örömre kérnék még pluszba. És a bíróra mint ahogy mondtam, nem tudni, hogy mikor jön, mikor megy, újra kezdi, eltűnik, és ez a harmadik félben félelmet kelt, hogy most akkor tényleg elment, vagy csak időlegesen távozott, vagy most miért jött, mit akar tőlem valójában, igazából érez-e valamit, vagy csak a szenvedély hajtja, tehát itt a harmadik fél részéről a gondolataiban mindenképpen ez a nagy bizonytalanság van, és ennek főleg az az oka, mert ahogyan a középső személy viselkedik, azzal nem tud mit kezdeni, de mint látjuk, ő neki meg nagyon belső önértékelésével vannak problémák, és amíg ezt ő nem tudja helyére rakni, addig csak jön, és amikor meg túl sok az a szeretet mondjuk, amit kap, vagy amit megél, akkor megijed, és akkor elfut. Na de akkor megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt, és akkor kettőt kérnék szépen ismét, kettőt kérnék szépen a együtt élő pár részéről, a társ részéről, hogy mit érez
a társ a középső személy iránt. Erre kérek 2. És a középső személy hogyan érez a együtt élő társa iránt. Jó, hát itt a társ itt már kezdi mutatni, hogy azért bizony itt a családi közösség az kiveszőben van, legalábbis sérült rendkívül módon, és akkor kérnék szépen a házra, miből gondolja ezt, és a veszteségre is. No, hát úgy látom, hogy itt azért sokkal mélyebb okokat lát a társ a kettejük kapcsolatában, a zavarokban, mint amit így eddig láttunk, mert ott a felszínt mutatta az első kérdésnél. Itt viszont már nagyon is kijön az érzéseknél, hogy amikor kiraktam így az ellenséget és az állandóságot, az jött, hogy kibékíthetetlen, vagy elháríthatatlan akadályok vannak közöttük, és már akkor is éreztem azt, hogy így főleg lelki szinten, de azután pedig ki is jött az, hogy lelkileg megindult egy változás, úgy látom, hogy a középső személyben, ami ellentétes irányba hajtja őket. Tehát lehet, hogy a társában is megindult a változás, vagy benne nem indult meg változás, viszont a középső személyben igen, és ő egy teljesen más irányba halad, mint ahol eddig volt, és ezzel mondjuk a társa nem tud mit kezdeni, nem is tulajdonképpen csak azt érzékeli, hogy mint az előbb valahol mondtam, hogy amit eddig meg tudtak beszélni, arról most csönd van. Tehát, hogy a legelső kérdésnél volt, hogy a középső személy úgy nem kommunikatív, nem mondja el dolgokat, nem mond el se a munkáról, se semmiről, csak amiről muszáj. Miközben a középső személy meg úgy érzi, hogy kötelesség, és hogy ő neki ez a sorsa, hogy ezt is akkor végig kell csinálni. És akkor nézzük a hűséget, hogy mit tudhatunk meg róla. És a szerencsére is kérnek szépen. Hát ide a kötelesség itt tartja, a sorsának éli meg, és bizonytalan a tekintetben, hogy valaha maga mögött tudhatja ezt az ígéretet, ezt, ami ide köti, mert itt megjelent megint az, hogy ő szeretné megélni az érzéseit, a boldogságot, azt, amire ő vágyik, amire ő vágyott, de pillanatnyilag úgy látom, hogy ebben ő azért jelentősen akadályoztatva van, legalábbis ebben a kapcsolatban nem ezt éli meg. Nem gondolom, hogy ő ebben a kapcsolatban reméli, hogy akkor ez még így beteljesül. Azok alapján, amit eddig láttunk, azt hát van valaki a nézők között ilyen, akkor az nagyon-nagyon elenyésző, 1-2 lehet legfeljebb, ahol ilyet gondolhat a középső személy a meglévő kapcsolatáról. No, de megnézzük az új kapcsolatban, vagyis hát a harmadik feles kapcsolatban, ott hogyan éreznek egymás iránt, 2 kérek, a középső személy hogyan érez, a harmadik fél iránt, milyen érzése van vele kapcsolatban, és itt is hűséges, csak itt hűséges. És akkor a harmadik fél mit érez a középső személy iránt.
Tehát, mint mondtam, itt a középső személy kitart emellett a harmadik fél mellett. Lehetséges, hogy ígért is neki, megígérte, hogy ő mellette lesz, vagy kitart mellette, vagy hogy ő rá számíthat. Ez olyan, mintha emellett tartana ki, és itt bár a hűség jött ki, de itt inkább a kitartást érzékelem, a másiknál meg a kötelességet. Tehát ez így árnyalatnyi különbség van. Az egyik mondjuk egészen pozitív energia, a másik az pedig attól függ, hogy mivel tölti, hogy hogyan mutatja ki a kötelesség tudatát, az akár lehet negatív is, mert hát hogyha úgy mutatja ki a kötelesség tudatát, hogy például hazamegy, aztán tévézésen kívül nem csinál semmit, csak ül, akkor az nem egy pozitív kötelességtudat megélése, hanem az egy negatív. Itt viszont határozottan azt érzem, hogy pozitív, de akkor kérünk a hűségre. És a levélre is. Mert megint kijött, hogy annak ellenére, hogy itt távolság van, és ez a kettejük közötti távolság az hát a szenvedély megélését teljes mértékben lehetetlenné teszi. Azért lelkileg lehet közöttük kapcsolat, illetve lehet, hogy valaki között lelki távolság is van, tehát eltávolodtak lelkileg is, nem csak fizikailag. És minthogyha ezt a középső személy úgy élné meg, hogy a harmadik fél az emlékezteti őt arra, hogy szomorúságot okoz ezzel vele, és hogy a harmadik fél ilyen nehéznek éli meg ezt a kettejük közötti távolságot. Tehát olyan, mintha nem biztos, hogy így megvádolta, hogy most akkor te miattad én rosszul érzem magamat, hanem inkább azt, hogy ő tudja belülről, hogy ezzel, hogy ő most itt bizonytalankodik, ezzel a harmadik félnek hát fájdalmat okoz, mondjuk így, hogy nagyon sok szomorú pillanatot. És a harmadik fél viszont sokkal több kommunikációt szeretne, azt érzi, hogy az segíthetne rajtuk, de tényleg segíthetne, úgyhogy kérek az üzenetre, hogy tényleg segíthetne ez rajtuk. És a pénzre is kérek. Harmadik félben azért ott van, azt hiszem, hogy ez inkább az irigység energiája, vagy pedig az, hogy elfolytja magában az, hogy ne tegye szóvá, amit az előbb mondtam, hogy nem biztos, hogy szóvá teszi a férfinak, hogy ő milyen szomorú, és ha ez így van, akkor ő érzi ezt a szomorúságot, de nem teszi szóvá, és ezt elfolytja, de azért magában ezt a meccset lejátsza mindenképpen, mert látható, hogy szeretné, hogy a kettejük kapcsolata az újra kezdődjön, vagy folytatódjon, és megélhessék együtt azt a boldog, szerelmes pillanatokat, meg együttléteket. Úgyhogy önállá ez egyértelműen így látszik, hogy ő kitart emellett a kapcsolat mellett. Másik fél is kitart, tehát itt az a jó, hogy itt senki nem akar borítani, de akkor megnézzük, hogy akkor mi lesz belőle végül is. Bár most úgy látszik, hogy senki nem akar borítani, de akkor borít-e valaki a következő 1-2 hétben, úgyhogy hogyan alakul a kapcsolat. Először az együtt élő feleknél lássuk azt, hogy aki társ részéről hogyan alakul.
és a középső személy részéről. Hát nem. Ez alapján minden, mint hogyha semmi nem történne. A társ is úgy csinál, hogy itt nincsen semmi látnivaló, nincs itt semmi változás, minden marad úgy, ahogy eddig volt, éljük tovább a mi kis életünket, ezeket a problémákat hátrahagyjuk és kész. Na de akkor megnézzük, hogy a tolvajról mit tudhatunk meg. És a halálról mit tudhatunk meg. Lehetséges, hogy azért, mint mondtam, érzékeli a másik kapcsolat meglétét, vagy annak az energiáját, vagy az, hogy itt valami közbeszól újra és újra előjön benne. Olyan, minthogyha itt megint kijött a kommunikáció, tehát hogy az is lehet, hogy valaki beszél róla, vagy a középső személy, vagy valaki más. Például, ha elmondja barátnőnek, hogy milyen furcsa jeleket tapasztalt, akkor az rávilágíthat neki, hogy és nincs-e valaki más, hogy nem tud-e, de ő lehetséges, hogy úgy éli meg, hogy itt ez a kapcsolat rendben van, csak a párja kicsit magába forduló, meg hogy külön mennek az útjaik, és hogy ez lehet a probléma, ami igaz is valójában, de az is igaz lehet, hogy a társban is ott van a mély szeretetérzés, vagy legalábbis a kapcsolatukat szereti. Tehát azt szereti, hogy én valakinek a párja vagyok, hogy én valakivel együtt élek, és nem egyedül kell élnem. És egyáltalán nem biztos, hogy itt a középső személyt szereti, hanem magát a státuszát, ahogyan ő neki van egy családja, és ő szereti azt, hogy abban a családban él. És itt szoktuk elkövetni a sok hibát, a nagy hibát, hogy amikor ezt így élvezzük is, hogy ebben a családban élünk, akkor elfelejtkezünk, hogy azért az a másik személy, főleg a gyerekek vannak, az a másik személynek ugyanúgy megvannak az igényei, mint ahogy régen, és ez el tud maradni oda-vissza, tehát mind a két fél részéről, nem csak az egyik fél. Ezt még azt hiszem elég sokunknak kell tanulni. És a középső félnél is azt látom, hogy minden marad a régiben, a kötelesség, az ott ki kell tartani, és kész. És akkor lássuk, hogy esetleg mi van mögötte. A hűségre kérnék szépen. És az állandóságra is. Mit vesz itt mögötte? Hát úgy látszik, hogy úgy gondolja, hogy a sors azt veszi el tőle, amit akar, azt veszi el, ami neki a legkedvesebb, azt nem engedi meg, és lelkében is olyan viharokat élhet meg, vagy olyan dolgokra emlékezhet, ami a múltban történt, ami a múltban esetleg magának tett ígéretet, például lehet ilyen ígéret, amikor az ember a szüleit látja, veszekedős szülők esetén például látja a szüleit, hogy sokat vitáztak, akkor eldöntheti az ember gyermeke, hogy na én aztán ilyet nem csinálok, én nem válok el, de azt is eldöntheti, hogy de én elválok, de én ezt nem csinálom, tehát én ilyenek nem teszem ki a gyerekemet. Bármelyiket megtehetjük, mindegyikkel találkoztam már, mindegyikre láttam példát, és ez a belső ígéret, vagy amit az ember így magának elhatározás, az nagyon tudja kötni
és hogy akkor, amikor felnőtt helyzetben úgymond ugyanazt átéli, vagy hasonlót megél, mint annak idején, amit látott a szülőknél, akkor bizony elsődlegesen azt kapcsol be, amit akkor ő így megfogadott, és nagyon-nagyon nehéz ezzel szembe menni, és nagyon nehéz külső szemmel értékelni, hogy jó, tehát ők ezt döntötték, de nekem nem kell azt döntenem, vagy én nem kell, hogy így csináljam, tehát hogy így felül lehet írni azt, amit régen megtapasztaltak. Tehát itt úgy látom, hogy mind a két fél a látszat továbbviteli mellett dönt a következő 1-2 hetes időszakban. És akkor megnézzük azt, hogy a másik kapcsolódásban, ahol nem élnek együtt a felek, ott mi várható a következő 1-2 évben. Kettőt kérek ismét, és akkor először a középső személy részéről hogyan alakul az a kapcsolat, és a harmadik fél részéről hogyan alakul a kapcsolat. No hát, a középső személy tisztában van vele, hogy a harmadik fél szomorú és szenved, és akkor még kérnénk az özvegyasszonyra, még mivel van még tisztában. És a szomorúságra is kérek. Lehet, hogy ígérte, hogy vagy legutóbbi beszélgetésüknél beszéltek arról, hogy újra kezdik, vagy kezdődnek új dolgok, vagy másképp csinálják, ha újra kezdik, ugyanakkor pedig azt látom, hogy ez nem nagyon valószínű, hogy ez az új kezdet megindulna, de ez azért is lehetséges, mert ő maga, mint az előbb is már mondtam, látszott és éreztem azt, hogy ő maga is nagyon bizonytalan, és nem tudja, hogy mit csináljon, mert ott köti köti az a saját, vagy valakinek másnak tett ígéret, és nem tudja, hogy ezt most hogyan kezelje. És a harmadik félnél pedig azt látom, hogy ő benne továbbra is megmarad az a remény, hogy itt egyszer majd lesz ebből egy valós kapcsolat, de akkor a házasságra kérnék szépen. És az üzenetre is kérek. Lehetséges, hogy jó lenne, ha átgondolná a harmadik fél azt, hogy miért gondolja, hogy ebből lesz egy tartós kapcsolat. Kétségtelen, hogy úgy látszik, hogy van közöttük szoros lelki kötelék, de az is látszik, hogy a középső személy nagyon nehezen dönt, és mint már néhányszor mondtam, vannak olyan emberek, akiknek ezt a döntési szituációt meg kell élni, viszont nem azt jelenti, hogy nekik el is kell válni egy ilyen helyzetben, hanem föl kellene ismerni azt, amit az előbb mondtam, teljesen nem tudattalanul, csak azért, mert hogy nem véletlenül szoktam mondani, hogy azért, hogy ő neki fel kellene ismerni, hogy nem teszi bele a másik kapcsolatba, és úgy vár el ott valamit magával szemben, hogy ott nem teszi bele. És itt viszont a harmadik fél azon gondolkodhat, hogy, vagy a féltékenysége, vagy a félelmei által vezérelve, hogy miért tart még ki mindig a középső személy abban a kapcsolatban, és miért nem hagyja már ott, és miért nem
amikor pedig olyan szép tükröt mutattak egymásnak, és itt akkor visszacsatolnék az első kérdésre, tehát keresd ott vissza, mert ott megint oda lyukadtunk ki, hogy ez a két ember azért találkozott, hogy az önbecsülésüket egymásnak segítsék, és ezt kellene megerősíteni, és itt nem biztos, hogy az van megírva, hogy nekik együtt kell ezt megélni, az önbecsülésük megerősítését, hanem akár az is lehetséges, mivel sokan nézik, ezért akár az is lehetséges, hogy mindenkinél másképp, tehát van, akinél külön kell jön majd valaki. Miután itt az önbecsülés, az önértékelés, növelés megtörténik, úgyhogy azt gondolom, hogy ez így pontkerek lett, ahogyan kezdtük, nagyjából ott is ért véget, bár itt most nem az látszott, hogy itt a harmadik feles kapcsolatban az érzések ott vannak, itt most az látszik, hogy ők mind a kettő megvívja a maga belső csatáját, de javaslom, hogy akkor így nézzétek végig újra az elejét, az első egy-két kérdésnél a válaszokat, mert ez a csata, ez a tétje, ez az egésznek a lényege, ami ott elhangzott. És most ennyit tudtam a hármas kapcsolatról így elmondani. Ez így elég megterhelő mindig egy hármas kapcsolat, mert nagyon sok felé kell figyelni és emlékezni végig, ameddig, hogy hol mit mondtam, meg hogy milyen lapok voltak, úgyhogy köszönöm szépen, hogyha itt voltatok. Titeket ez ne zavarjon, tekerjétek vissza, nézzétek meg újra, úgyhogy úgy tudjátok értelmezni, mert van benne elég sok, amin talán érdemes elgondolkodni mindenkinek, mert nem véletlenül jönnek létre a hármas kapcsolatok, tehát annak mindig oka és célja van, és minél előbb találjuk meg, annál hamarabb tudunk elindulni a megfelelő úton. És mint mondtam, köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek. Köszönöm, ha megírjátok a véleményeteket, hogy most nálatok ez mennyire hasonlított a ti helyzetetekre, hogy mit tudtok vele kezdeni, tudtok-e belőle valamit hasznosítani. Ezeket nagyon örülök, ha megírjátok, mert ez fontos, hogy tudjam, hogy a jó úton járok, a ti részletekről is, vagy a ti oldalatakról is, és köszönöm, ha lájkoljátok, feliratkoztok, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Nézzétek a weboldalt, a blogbejegyzést, és a leírásban meg mindent is. Sziasztok!